Itt vagyok Nikolájjal, aki egy macedón étteremnek a menedzsere. Hallottam 2 bolgár mítoszt, mégpedig az, hogy Bulgáriában, hogyha ezt csinálod, az az igen, és hogyha ezt, akkor az nem. Igen, ez igaz. Amikor még Bulgária az ottomán birodalomhoz tartozott, kést raktak a helyiek álla alá, és megkérdezték, hogy be akarsz térni muszlimnak, vagy maradsz inkább keresztény. Szóval miközben vallatás közben próbálták ráerőszakolni őket egy másik vallásra, ők trükkösen megváltoztatták a gesztusaikat. De ezt tényleg használják a hétköznapok során a bolgárok? Az idősebbek még gyakran csinálják, a fiatalabbak már kevésbé. De ez tényleg már csak a fejmozgással van így, mert egyébként az igen, a nem a nem. Őket is megkérdezem arról, hogy igaz, hogy Bulgáriában ez a nem, és ez az igen. Yes. Igen, azt gondolom általánosságban ez még mindig így van. Pár ember tényleg bólogat a nemnél, és rázza a fejét az igennél, de igazából mind a két verziót meg tudod érteni Bulgáriában. Sokféleképpen lehet értelmezni, de általánosságban mi rázzuk a fejünket a nemnél, és bólogatunk az igennél. De valaki még mindig fordítva csinálja, ez lehetséges. De ezek inkább az idősebb emberek, vagy azon múlik, hogy vidéki, nagyvárosi. Nem, ez nem igazán kötődik életkorhoz, leginkább csak egy ilyen kulturális beidegződés.